Köszöntöm Önöket! Technikai sport, profi sport, amatőr sport. A mai adásunk igazán változatos lesz. Tizenkét sportágban 58 magyar, 6 arany és 4 ezüst éremmel és pontszerző helyekkel hazánk sikeresen teljesítette a világjátékokat. 200 fő, napi több edzés egy héten keresztül. Ha augusztus, akkor karatetábor Pilismaróton. Nem volt ez másként idén sem. Egy sziget, egy verseny, egy veszélyes vállalkozás. Bitter Sándor a Menszigeti TT és a veszély megszállottja. Edzés reggel, délután, este és éjszaka. A kánikula sem tudta eltántorítani a pilismaróti karatetábor résztvevőit imádó sportjuktól. ...40 fok, kánikula, szárazság. Ezek a tényezők nem érdekelték a karatetábor résztvevőit. Pilismaróton egy focipálya vállalkozókedvű fiatalokkal és nagyobbakkal telt meg. Ez egy Kyokushin karate edzőtábor, az IKO Kyokushin világszervezetnek a magyarországi dozsói részére szerveztük a tábort. Jó magam vezette dozsók és a kelet-magyarországi vezető Szenszei Badar Attila dozsói vettek részt a táborban alapvetően. Shihan Wakiuchi Tsutomo rendszeres instruktorunk, japán mester éppen ma délelőtt utazott vissza. Ugye 5. napja tart a tábor, ma reggel volt a magasöves vizsga, a technikai vizsga már reggel 6 órakor. Tulajdonképpen ez a tábor, az idei már 36. nemzetközi tábor. Voltak vendégeink is, Lengyelországból Szenszei Vladek a Zakopánai dozsóból tanítványával volt itt, a szomszédos Szlovákiából is volt itt Szenszei Rácz Norbert, a vezetője, és egy pár feketeves tanítványt hozott a táborba. A szerbiai Vajdaságból vannak karatékáink az edzőtáborban, és ugye a magyar csoportok. Összesen 195-en gyűltünk össze erre a táborra. Hát sajnálom, hogy a gazdasági helyzet egy kicsit visszaveti a létszámot, de a szakmai munka az továbbra is folyamatosan folyik. Japán mester, színvonalas program és oktatás, kemény edzések. Nem csoda, hogy nem csak hazánkból voltak résztvevők a pilismaróti táborban. Annyira nemzetközi, hogy nem hirdetjük még, tehát nem hívunk külföldről, talán jövőre már fogunk hívni külföldről vendégeket, csak akik tudják, hogy jön a japán mester hozzánk, és már a régi baráti kapcsolatok alapján eljönnek hozzánk, és ugye szívesen látjuk őket. Jövőre már kimondottan meg is célozunk egy pár szomszédos országot, tehát szeretnénk egy ilyen közép-európai tábort szervezni. Hát folyamatosan készülünk, tehát ez már a 36. tábor, az utóbbi 10-12 évben már pontosan tudják az időpontját, mindig ez a hét az edzőtábor, tehát föl tudnak készülni az emberek. Ugye a karatékáink folyamatosan készülnek. A téli edzőtáborba leadnak egy önéletrajzot, és a két edzőtábor között 3 hétvégén még össze is jönnek, tehát folyamatosan kontroll alatt vannak. Nálunk az övvizsga az nagyon fontos. Már második kiútól a barna övtől regisztrálva vannak Japánba a karatékák. Tehát egy ilyen számmal, Dan diplomával, meg KIU diplomával rendelkeznek. Ugye nálunk nagyon fontos, hogy nincs két ugrás, tehát nincs az, hogy 3. dalról 5. dalra ugranak, hanem mindenki a saját kiválási idő után vizsgázik, és nincsenek adományozott danok se. Én nekem is az 5. dalra ugyanúgy kellett vizsgázni, mint aki a 5. kiúra kezdett. Úgyhogy nálunk nagyon fontos a rendszeresség, mert föl kell készülni időbe. Nem csak a 20 éveseké a világ, ez a mondat maximálisan igaz volt a karatetábor résztvevőire. Az egészen kicsiktől a legnagyobbakig minden korosztály képviseltette magát. Nagyon nagy sávot fed be a résztvevőknek az életkora. Ez budokaratét oktatunk, tanítunk, gyakorlunk mi, és ebben minden korosztály belefér. Az a célunk, hogy nagyon megismertessük, megszeretessük a világgal a Kyokushinnak az értékeit, és szerencsére kicsi életkorban is el lehet kezdeni ezt tanítani, oktatni, és nagyon vevők rá a kisgyerekek. És ez táborban most 6 éves kortól vannak jelen, egészen 50 néhány éves korukig gyakorolják, illetve vannak résztvevők most. Nagyon jó aspektus a résztvevőknek, vagy ennek az egész szituációnak az, hogy családok is el tudnak jönni, ami azt jelzi, hogy egy komoly, konkrét családi programot ad egy hétre,
egész évben, de konkrétan egy hétre, és akkor apa a gyerekével, kislányával, feleségével részt vesz, és ez egy nagyon jó dolog, mert jó helyen vannak, biztonságban vannak, együtt dolgoznak egy közös célért, ami egyébként a Kyokushin karaténak is a neve, hogy együtt a közös célért, az igazság megvalósításáért. Úgyhogy az életkor az széles, 6-tól az 50 pár évig. Felmerülhet a kérdés, hogy a 6 éves gyerekek programját hogy lehet összeegyeztetni az 50 évesekével. A szervezők évközben már kidolgoztak erre egy tökéletes taktikát. A gyermekeink eléggé burokba vannak nevelve, ez az egyik véglet, a másik pedig az, hogy végletekig vannak terhelve. Nagyon jó, mikor a szülő el tud vele jönni, és itt el tud vele tölteni egy hetet, de biztonságban vannak a dojo vezetők által, tehát akik tartják nekik évközben, hétközben az edzéseket, ők velük egy olyan nexust tudnak kialakítani, ami nagyon fontos a Kyokushin karatéban, hogy nem edző és versenyző viszony, hanem mester és tanítvány viszony, ami sokkal bensőségesebb, sokkal nagyobb figyelmet, kölcsönös tiszteletet igényel, és ezért egy ilyen tábor alkalmával is kvázi egy kicsi életkorút jobban elengednek a szülők, hisz tudják, hogy itt sokkal nagyobb a rend, a fegyelem, biztonságban a gyerek olyan dolgokat nem csinál, ami önveszélyes, és mégis jól érzi magát, és ki tud teljesedni egy életformába, mint például a Kyokushin karate. Az időbeosztás igen szoros. Egy biztos, aki szeretne délig aludni, annak nem ajánlott ez a tábor, hiszen a karatésok szinte a nappal együtt kelnek. Minden napunk elég komoly időbeosztás szerint zajlik. Így már Halásian említette, így már ez a 36. éve itt zajlik. 6 órakor kezdünk már reggel tréninget, ami azt jelenti, hogy egy másfél órás tréning, utána egy rövid pihenőnk van, hisz a reggeli után már 10 órakor kezdődik a másik tréning, ami 10-től 12-ig tart. A ebéd után van egy hosszabb pihenő, de ebbe a nyári hőmérsékletben ez a hosszabb pihenő is eléggé rövidnek tűnik, és ott 5-től 7 óráig vannak az edzések, illetve minden táborban van egy meglepetésszerű, a terhelésnek, a karatékáknak az állóképességének, mentális állapotának megfelelően egy éjszakai edzés, egy vagy több éjszakai edzésbe iktatva, mikor számot adhatnak a felkészültségről, a váratlan helyzetből, egy különösen fáradt, elgyötört nap után. Tehát ezek általában az alapprogramok, illetve a Halásian jó voltából ő nem csak Kyokushin karatét oktat, és erre törekszem én is, és erre kell minden karate mesternek törekedni, hanem egy életprogramot ad. Tehát itt benne van a különböző vetélkedőktől kezdve a játékos ismeret átadásig, túrázásig, minden benne van, és ennek bele kell, hogy férjen egy karate edzőtáborba ezek a programok feltétlenül. Profizmus és tökéletesség. Egy hét a sport jegyében. Ha augusztus eleje, akkor karate tábor. Nem lesz ez másként jövőre sem. A magyar csapat minden várakozást felülmúlva teljesítette a 2013-as világjátékokat. Sikeres olimpia után sikeres világjátékok. Az olimpia utáni évben, azaz idén rendezték a nem olimpiai sportágak versenyét. A magyar küldöttség a Kolumbiában megrendezett versenyen sem vallott szégyent. A 12 sportágban érdekelt 58 fős magyar küldöttség 6 arany és 4 ezüstéremmel fejezte be szereplését. 10 érmet hoztunk, 6 aranyat, illetve 4 ezüstérmet, és ezen kívül rendkívül sok értékes helyezést, pontszerző hellyel zártuk ezt a világjátékokat, minden idők legsikeresebbje ez. Nagy reményekkel kecsegtett bennünket 2017-re. Ha hazamegyünk, illetve már most elkezdjük, azok a sportágok, akik ide kijutottak, mind a 12 sportág, el fogja kezdeni azt az elemző munkát, ami meg fogja alapozni azt, hogy 2017 Wroclawban még több sportág jusson ki, és ezek a sportágok, akik itt voltak, az aranyakat megőrizzék, az ezüstöket arannyá változtassák, és a helyezésekből pedig dobogós érmes helyek legyenek. Nagy reményekkel utazott ki a magyar csapat, de ezt az eredményt csak álmaikban remélte a vezetőség. Sportolóink mindent megtettek azért, hogy a legjobban szerepeljenek, és a sok munka meghozta gyümölcsét. Biztos, hogy örültem volna. Álmaimban valahol a legmélyebb álmaimban és leghátul valami hasonló szám szerepelt, amikor végig egy kockás papíron számogattam, hogy mire számíthatunk, mit remélhetünk, mi van akkor, hogyha minden körülmény összejön, és mi van akkor, ha minden sikerül. Valahol körül számoltam, de igazándiból realitását nem láttam. Azt gondolom, hogy amiért jöttünk, egyrészt, hogy a magyar színeket sikeresen mutassuk meg Kolumbiában,
nagyon sikeresen szerepeljünk, eredményesen, és teremtsünk alapot arra, hogy otthon 2014-re megteremtsük azt a háttértámogatást a Magyar Olimpiai Bizottság, az állam támogatásával, hogy a nem olimpiai sportágok is kaphassanak olyan alapot, olyan stratégiai fejlesztési támogatást, amellyel még tovább tudjuk fejleszteni ezeket a gyönyörű sportágokat. A 6 aranyéremből 4-et kajakkenusaink szereztek meg. Csaj Renáta 2 számban is a legjobbnak bizonyult, akinek a rajtcél győzelem sem volt nagy falat. Nekem ez szokott lenni a taktikám, mert az irammenés az én erősségem, nem szoktam olyan gyors lenni, úgyhogy nekem mindent egy lapra kell feltennem ilyenkor, és igyekszem az irammal leszakítani a többieket. Nagyon szeretem azt, amit csinálok, úgyhogy talán ez az, ami segít néha, amikor úgy érzem, hogy fáradok. Habár a verseny elejétől vezetett, a győzelmet igazából csak a végén hitte el. Az elején semmiképpen nem voltam biztos, mert azért ez ugye egy hosszú táv, itt fel kell készülni minden esetőségre, technikai problémák is adódhatnak, úgyhogy igazából akkor voltam biztos, amikor beértem a célba. Kis Tamás az Universiádén megszerzett arany után most egy ezüstéremmel lett gazdagabb. Nem titkoltan az aranyéremért utazott, de azért nem volt csalódott. Lengyel sráccal mentünk ugye ketten váltva végig, és akkor az utolsó körbe sikerült elszakadnom tőle. Hát örülök az ezüstéremnek is. Nem felvetlen az örömöm, azért mindenképpen az aranyért jöttem, de el kell ismernem, hogy a német az most jobb volt. A kolumbiai klíma igazán megnehezítette az olimpiai bronzérmes kenus dolgát. Az volt a furcsa, amit az előző 2 napban is éreztem, hogy elkezdek hajtani az otthoni iramommal, amivel szoktam menni, és egy fél perc után meg kell állnom, mert nem bírom tovább, nincs levegő, de az izmai nem fáradnak el, mert ugye nem hajtok úgy, mint otthon. És most is ez volt, hogy elkezdtem nyomni, hogy az elsővel mentem egy darabig, és ugye olyan észrevenem lett, hogy nem tudtam ott maradni, le kellett szállnom, és akkor igazából az izmai nem is fáradtak el, csak a levegő nem jött igazából, nagyon furcsa volt. Nem tudtam magam igazából kihajtani, úgymond, de jobban sem tudtam volna menni, mert azonnal jött a légszom, úgyhogy nagyon érdekes. 6 arany, 4 ezüst és számtalan pontszerző hely. Hazánk legjobbjai ismét kitettek magukért, és nem okoztak csalódást. Mentszigeti TT a motorsport egyik legveszélyesebb versenye, hiszen ha ezen elindul valaki, nem biztosított a hazautazása. Bitter Sándor azonban nem bírja elképzelni az életét az utcai száguldozás nélkül. Egy sziget és egy verseny, ahonnan nem mindenki érkezik haza, azaz a Mentszigeti TT. A verseny a MotoGP holland nagydíja mellett a legnagyobb presztízsel bír a versenyzők körében. A földkerekség egyik legrégebbi, legelképesztőbb és legveszélyesebb motoros viadala, ahol nincsenek tágas bukóterek, sem tökéletes körülmények, és ahol még maximális koncentráció mellett is penge élen táncolnak az induló hősök, hiszen centikre száguldanak a pályát övező kőfalaktól, tereptárgyaktól, patkáktól, az utcai aszfaltcsíktól pár méterre pedig legelnek a tehenek. Felejthetetlen élmény annak, aki belekóstol. A versenyzők biztonsága igen fontos, de a pálya iszonyatosan veszélyes. A szűk kanyarokkal, ugratókkal teletűzdelt pálya teljes koncentrációt igényel. A több mint 100 év alatt többen életüket vesztették már a verseny alatt. Az életem. Röviden. Azonban vannak olyan elszántak, akik nem tudják elképzelni az életüket a száguldozás és a Mentszigeti TT nélkül. Bitter Sándor az ökölvívásból indult és a motorozáshoz érkezett. Furcsa párosítás, de a jelek szerint jól döntött.
Édesapám ökölvívó volt, elkezdtem én is, még picikoromban, aztán nem egyezett az elképzelésünk kettőnknek, tehát egy harcos típusú ökölvívó volt, én meg inkább egy ilyen menekülős, szaladgálósabb lettem volna. És ezzel párhuzamosan pedig, hogy gyerek voltam már általános iskolában, a környékünkön lakott egy nagyon jó motocross versenyző, Baloghi Zoli, illetve utána 11-szeres magyar bajnok lett, akkor megtetszett a motocross nagyon, és hát a híres Szabó 2 Laci bácsi, aki példaképpen volt, és ő is ment egyébként a Menszigeti versenyeken, amiről majd később fogunk beszélni, gondolom én, vagy remélem. És hát adott volt ugye a környékünk azért, hogy meg volt fertőzve egy a benzingőzzel, és akkor szépen elkezdtem az alapoktól, mint akkor abban az időben mindenki, először Simpson, aztán MZ, és akkor úgy jöttek a nagyobb motorok és nagyobb kategóriák. Először magyar szinten, utána pedig a világ versenyeken. Persze azért a fokozatosság itt is kellett. Szépen lassan érkezett Mennszigetére. Az endurance ugye van az a hosszú távú, amikor egy motorral több pilóta teljesít hosszabb versenyeket, ezekből ugye a híres Le Mans-i 24 órás, a Boldori 24 órás, a Suzuki 8 órás verseny, és akkor utána bekapcsolódott több más európai nagy pálya is ebbe, és most esztében volt világbajnoki 6. voltam, a spanyol VB futamon rendszeresen top 10-be végeztem, ez csak azért lesz fontos a Mennsziget kapcsán, hogy ez kritérium volt ahhoz, hogy engedjenek indulni a nevezésem kapcsán a rendezők, illetve 2003-ban édesapám haláláig az amerikai Superbike bajnokságban a legjobb privát versenyző voltam. Ott pedig az volt a kitétel, hogy a top 15-be szerepeljen az ember, meg mindig 14. voltam, úgyhogy ez sikerült, tehát azt is teljesítettem. És akkor onnantól fogva egy nyitott dolog volt nekem ez 2006-ban, amikor újoncként megérkeztem a Menszigeti TT-re, hogy akkor megy normálisabb rajtpénzért engednek indulni. Tehát ez ellentétben a többi motorsport rendezvénnyel nem a versenyző fizet azért, hogy indulhat, hanem a rendezők fizetnek a versenyzőnek ezt tárgázsit. Szűk utak, veszélyes szakaszok és egy nem mindennapi pálya. A Menszigeti TT nem szerepel az összes motoros álma között. A kihívás és az újdonság Bitter Sándort azonban a szigetre csábította. Úgy gondoltuk akkor, hogy már sok volt, tehát a világbajnoki 5. ez pont 2005-ben volt, mikor világbajnoki 5. lettem, akkor Talma pont akkor nagyon jó helyezéseket ért el, és az ő menedzsmentje nagyon erős volt akkor itt a magyarországi médiában, és nem kaptam meg azt a megfelelő szponzori hátteret sem, illetve média hátteret sem, amit érdemeltem volna egy ilyen tényleg nagyon nagy vértizzadó szenvedésnek mondhatom ezt az endurance világbajnokságot, 24 órán keresztül toppon kell lenni és teljes tempót menni, és persze minden év végén így besokoltam ettől, mondjuk, hogyha egy csapattársad elesik, amikor te pihenőidőn vagy, és akkor újra felhozni a csapatot, szóval az nagyon nehéz dolog. Na mindegy, végül is besokaltam, és arra gondoltam, hogy jó, akkor abba hagyom ezt az egészet, és itt most vagyunk itt Solymáron a motocrossos barátaimmal, akkor majd elkezdek szépen magamba motocrossozni saját hobbimra, nyomás nélkül. De aztán beugrott az az ötlet, vagy beugrott ez az agyamba, hogy tulajdonképpen mindenhol voltam már életemben, a karrierem során, amit gyerekkoromban megálmodtam magamnak, kivétel a Mennsziget, mert amikor komoly csapatokhoz szerződtem, akkor ott benne volt a szerződésemben, hogy nem indulhatok a TT-n, hiszen ott több mint 228 halálos áldozat, ugye azt most már 105 éves a TT, igen, 106, bocsánat, és hát ennyi idő alatt több mint 228-an haltak meg a versenyperiódusban, vagy a versenyintervallumban, és emiatt nem engedték az endurance-os csapataim ezt, hiszen ez minden évvel a Menszigeti TT május végén és június első hetében van, és ugye akkor még csak 2 versenyen vagyunk túl normálisan endurance-ban, és ezt nem akarták, hogy leszerződök valahová, és esetleg nem jövök onnan vissza, és akkor nincs versenyzőjük. Mivel feladtam az endurance versenyzést, ezért pont jó volt, hogy a TT-re végre eljuthattam. Egy veszélyes verseny nem mindennapi körülmények között. A félelem mindenkiben megvan, de ezt tudni kell kezelni is. Hogyha félsz, tehát hogyha arra gondolsz, hogy jó, most 300-zal megyek itt a falak között, tehát hogyha nem zárod ki azt, hogy ez nem egy versenypálya, hanem tehát úgy közlekedsz rajta, hogy itt házfalak, fák vannak, tehát nem úgy, mint hogyha rendes versenypályán mentél, akkor esélye sincs arra, hogy megfussad a limitidőt. Tehát, hogyha akkor a tartalékkal mész, akkor hiába, hogy meghívott versenyző, nem tudod teljesíteni olyan gyorsan
ezt a 60 kilométeres kört, ahogy a kvalifikációs idő, illetve a szabályok megszabják ezt, tehát akkor csomagolhatsz és jöhetsz haza. Természetesen mindig van az emberben egy félelem, mindenki másképpen dolgozza ezt fel, de gondolom, hogy ez az egészséges félelem, ez muszáj az, hogy azért önkontroll alatt tartsa az embert. Bitter Sándort nem csak a Menszigeten láthatjuk versenyezni, a veszély az élete, nem tud nélküle élni. Számomra a legnagyobb kihívás, de egyébként nem csak ez az egy verseny van, hanem 3 ilyen nagy verseny van, amire úgy mondják, a 3 legnagyobb nemzetközi utcai verseny, illetve 4. De ugye 3 ebből az angol területeken, most ezzel alatt úgy értem, hogy a Menn-sziget, Anglia és Írország között van ez a pici szigetecske, de az ezt megelőző egy hét, tehát a szigetet megelőző egy héttel zajlik a Nordwest 200, az Írország legnagyobb sporteseménye, tehát ugyanilyen, picit rövidebb, az 14 km egy körös pálya, és ott viszont egyszerre rajtolunk, ugyanígy utcán megyünk, és majd most, amire készülök, az augusztus 17-én lesz az Ulster Grand Prix, az viszont meg a világ leggyorsabb utcai versenye. Az is egy nagyon nagy kihívás, még ott már 2-szer elestem, még most 3-dikra már nem fogok, hiszem, hogy olyan könnyen megúsznám, mint az első 2-nél. És akkor évvégén van egy ilyen nagy ünnepi verseny, óriási nagy csata, de ott mondjuk a páratartalom, meg az időjárási körülmények pont ellentétesek, ugye ezekkel az angol körülményekkel állandóan esik az eső, hideg van, a Macau GP, ahol ugye a túrautó világbajnokság utolsó fordulója van, illetve a GP3-asoknak az utolsó záró futamok van. Ugye Mihály Norbi ott lett világbajnok a tavalyi évben, és ott nekünk is van motorosoknak egy futam. A 2013-as Menn-szigeti tétén nem tudott elindulni, de nem búslakodott. Alig egy hét és újra versenykörülmények között láthatjuk. Én úgy hogy folytatom, nekem ez egy szerencsétlen momentum volt, az idei tétét ki kellett hagynom, tehát a Menn-szigetet, mert a verseny, tehát az edzés hét megkezdése előtt 3 héttel visszalépett egy szponzorom, és én nem tudtam az egészet olyan tökéletesre kihozni, ahogy szerettem volna, illetve az angol gyári BMW-s csapaton felé sem tudtam teljesíteni az anyagi elvárásokat. És hát én most folyamatosan edzésben vagyok, és készülök, és várom a pillanatot, de a mostani téli időszakban, most én utánpótlással is foglalkozom, valószínűleg spanyol edzőtáborok lesznek, tehát spanyol rövid pályákon, tehát mint itthon ugyan Pannonia Ring, ebből az elég sok van Spanyolországban, 200-300 kilométeres körzetben, és akkor a magyarok is azért, akik profibbak leszoknak utazni ilyenkor télen, hogy ne essenek ki ugye az időjárás miatt ebből a motoros ritmusból. Hát illetve a fizikális alapozó edzések, nekem az ökölvívás az nagyon fontos szerepet játszik, illetve a mountainbike-ozás. Emellett meg a motocross, hogy a motocross azért lehet jó hidegbe is, csak homokos pálya kell hozzá, nem ilyen veszélyes, mint ahol most vagyunk ebben a nagy hőségben. 2014-ben sem fog unatkozni, addig azonban még versenyek, edzések és egy kemény felkészülési időszak vár rá. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, ennyi fért mai adásunkba. Ne feledjék, egy hét múlva ismét várjuk Önöket. Addig is sportoljanak, mozogjanak. Viszontlátásra! A műsort támogatta Gödöllő város önkormányzata. Műsorvezetőink eleganciájáról a Kristóf Szalon gondoskodik.